Mint látható, a Demeter most fog belemenni a Dunába, méghozzá mesztelen a gatyája helyett nincs semmi. Ott megy bele piros kabátba. A fogadást tétje egy Big Mac menü. Piros kabátban van, és mellette piros fénye világítanak, mert ők is felveszik, csak más kamerából. Engem dobálnak, de nem találnak meg kurva részegek. Most megy bele! Jaj, de hideg a Dunaja! Belement a Dunába, és kurva hideg neki! A fark... Még nem lóg a faszod bele, addig nem ér! Szétfagy a lába, és lehet meg is hal! De nem baj, megéri egy Big Mac menü a tét. Balázs ajánlotta fel, itt a Balázs nagyon kedves volt. Szita méri az időt, és nagyon sok van még hátra. Mindjárt megfagy szegény, és meg fog dögleni. De nem baj, megéri a Big Mac. Most szülinapos dalt énekelnek a Golyónak, holnap szülinapja lészen. Parasztos közvetítésére elnézést, de hát nagyon részegek itt az emberek, jaj. Jaj, vége van, és nem halt meg. Most jön ki piros kabátba, szétfagyott a lába, és lehet meghal holnap. Nem baj, ma még megérti a Big Mac menüjét. A fasza nem áll fel többet, mert szétfagyott a golyója. A videónak beszélek, te kurva fóti! És jön a Demeter, mezitláb járkál a hóba, jój, de kemény! Zoli közben köveket dob a Dunába, mert azt hiszi, hogy menné fótinak lenni. Azt hiszi, hogy nem érte meg, pedig egy Big Mac menü sokat ér. Vagy 800 forint. Szétfagyott a lába, és lehet meg is hal, de nem baj. Jaj! Megdobáltak, jaj. Ott van Demeter. Ne dobálj, te szerparaszt! Felveszem a Demetert, hogy szenved! Azt hiszem felajánlottak, hogy megnyalják Demeter lefagyott faszát. Nem baj. A szerbektől ez semmi. Milán ajánl többet, nyald meg a golyóit is! Azt hiszem, hogy hajlandó megnyalni a golyóit. Jó hosszú lesz a videó, nem baj. Van még idő. És felvette a gatyát a hős Demé, aki bement a vízbe, hogy lefagyassza a farkát. Jaj! Megdobtak. El is ment, azt hiszem, hogy zsepit kér. Mindenki meg akar dobni engem, pedig nem értem miért, pedig Demeterre csak jókat szólok. Ó, Demeter épp, Milán épp bemutat nekem, jaj de jó. Zoli ismét mellé dobott, mert fóti és béna. Gyere ide golyó, nézzek, hogy a videó egy szar lett, mert alig látszik a Demeter, hogy mesztelen. De azért látszik, mikor levett a gatyát, csak véletlenül kitöröltem az első videót. Nem baj, már 5 perce veszem. Most már nem olyan érdekes, mert szétfagyott ugyan lába, de tud ülni, és nem halt meg. Hát Zoli olyan béna, hogy 5-szörre se talál el, vagy 6-szörre. Nem baj, fóton ezt is díjazzák. Részeg, mint az állat, és megkúrt 4 csajt. Ja, ezt Dorci nem hallhatja. Jaj, a barátnője ezt hallani fogja.
hát az nem ér semmi. Most pont veszem a Zolit, hogy mondja, hogy épp 4 csajt kúrt meg. Zoli mondta, hogy 4 csajt kurtam meg. Csak golyót, de hát az nem ér. Jó, golyót kurtam meg, nem is csaj. Na, ez nem vicces. Jaj, a telefon! A telefonta, puka falat! Hogy ezek van nekibe, bazd meg! Gyertek be kibe, lefagyott az ujjam, hogy itt veszem, hogy a Dömötör mesztelenkedik a Dunába. Na, hello, bello! Jó volt a műsor, meg minden, most már megyek.